Hello, sziasztok, és nagyon szép jó napot, valamint kellemes, mosolygós, vidám vasárnapi napot kívánok mindenkinek. Üdvözlettel Frici, a Piros Sáv túraútvonalról, innen Balatonfüred környékéről. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, akkor jöjjön hát a folytatás, tartsatok velem Fricivel ebben az újabb sétálós videóban. És most tulajdonképpen azt a sétámat fogom folytatni, amit én konkrétan az ezt megelőző videóimban kezdtem el, de ahhoz, hogy értsetek, hogy én itt tulajdonképpen miről is dumálok, feltétlenül nézzétek meg az ezt megelőző videókat is, és akkor jöjjön hát a folytatás, tartsatok velem Fricivel ebben az újabb sétálós videóban, hiszen még a mi kis sétánknak nincs vége, folytatom tovább a sétámat, itt Balatonfüred környékén, a Piros Sáv túraútvonalon. Tartsatok velem, jöjjön hát a videó most! Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, mi a továbbiabban arrafelé fogunk haladni, mert arrafelé folytatódik ez a bizonyos Piros Sáv túraútvonal, hiszen már az ezt megelőző videóimban is konkrétan ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon bókláztam, itt Balatonfüred környékén, és ez természetesen ebben a videóban is így lesz. De ahhoz, hogy értsétek, hogy én itt tulajdonképpen miről is dumálok, feltétlenül nézzétek meg az ezt megelőző videót is, köszönöm szépen, illetve az ezt megelőző videókat is, köszönöm szépen. És akkor mi a továbbiabban arrafelé fogunk haladni, de még mielőtt haladnánk tovább arra felé, megmutatom nétek, hogy hogy is néz ki a közvetlen környezet. Hát íme, így néz ki a közvetlen környezet, lányok és fiúk. Csinálunk egy kis körpanorámát, és közben megmutatom nétek, hogy hogy is néz ki ez az egész. Hát mi konkrétan az ezt megelőző videómban abból az irányból érkeztünk. Arra felé van a Koloska-völgy, Balatonfüred, illetve Balatonarács is. Konkrétan, teljesen egyértelműen arrafelé van, mi abból az irányból érkeztünk, de a továbbiabban nem arrafelé fogok haladni, hanem a másik irányba, így hát fordulok egy újabb 180 fokot, és folytatom is tovább a sétámat, itt Balatonfüred környékén, ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen! És akkor én a továbbiabban konkrétan arra felé fogok haladni, hisz a Piros Sáv túraútvonal abba az irányba folytatódik, tartsatok velem! Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ahogy láthassátok ezen a felvételen, én már folytatom is tovább a sétámat, itt Balatonfüred környékén, ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon, hiszen már az ezt megelőző videóimban is konkrétan ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon bókláztam, itt Balatonfüred környékén. De ahhoz, hogy értsetek, hogy én itt tényleg miről is dumálok, feltétlenül nézzétek meg az ezt megelőző videókat is, köszönöm szépen. És akkor én már haladok is tovább ebből a sétával, itt a Piros Sáv túraútvonalon, itt Balatonfüred környékén. És a Piros Sáv túraútvonalnak mindjárt meg is tudom nektek mutatni a teljesen egyértelmű jelzését, hiszen fő van festve ennek a kisfának a törzsére, amit pillanatokon belül meg fogok nektek mutatni, és így tényleg hihető lesz az, hogy bizony-bizony én még mindig a Piros Sáv túraútvonalon vagyok, hát hol másut is lennénk. Mi majd a továbbiabban arrafelé fogunk haladni, na de ahogy mondottam az előzőjekben, íme itt van a Piros Sáv túraútvonalnak a teljesen egyértelmű jelzése. Mi a továbbiabban is ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon fogunk bóklászni, itt Balatonfüred környékén. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen! És akkor én haladok is tovább ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon, méghozzá konkrétan én a továbbiabban arrafelé fogok haladni. És akkor én már folytatom is tovább a sétámat ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon, itt Balatonfüred környékén. Hisz itt Balatonfüred környékén van egy ilyen, hogy Piros Sáv túraútvonal,
melyről azt kell tudni konkrétan, hogy Balatonfüredről a hajóállomásról indul ki, és tart egészen a Noszlopi Gáspár kilátóig. Éppen ugyanúgy, mint a Sárgasáv túraútvonal, hiszen a Sárgasáv túraútvonal is Balatonfüredről indul ki a hajóállomásról, és tart egészen a Noszlopi Gáspár kilátóig, csak az egy másik útvonalon közelíti meg a kilátót, és arról a Sárgasáv túraútvonalról már van is videó a csatornámon, nézzétek meg azokat a videókat is, köszönöm szépen. Mint ahogy már van videó a csatornámon, a Zöld Sáv túraútvonalról is, itt Balatonfüred környékén, nézzétek meg azokat a videókat is, köszönöm szépen. És most itt vagyunk viszont a Piros Sáv túraútvonalon, és most már erről is lesz videó a csatornámon. Hát meg már korábban már készült is itt videó, ezt azért megsugom nektek így kulisszatitokként, hogy én már a korábbiakban készítettem itt videót erről a bizonyos Piros Sáv túraútvonalról itt Balatonfüred környékén. Hát nagyjából úgy másfél-két évvel ezelőtt készülhettek azok a videók, amiket ugyancsak itt készítettem, ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon, itt Balatonfüred környékén. És most újra eljöttem ide Balatonfüred környékére, és újból elkészítem ezeket a videókat erről a bizonyos Piros Sáv túraútvonalról. És itt pedig van jókor a sár is, ahogy látható ezen a felvételen. Lányok és fiúk, ezt nézzétek, micsoda sártenger van itten, de szerencsére ezt tök jó ki lehet kerülni, hogy ki is kerüljünk ezt a sártengert konkrétan, ami itt látható. Ezt nézzétek, micsoda sártenger van itten, lányok és fiúk. És akkor szépen haladunk is tovább ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon, itt Balatonfüred környékén. És itt egy újabb nagyon jó szakasza neki, nagyon szép szakasza ennek a Piros Sáv túraútvonalnak. Ezt nézzétek, valamintha egy alagútba bóklásznánk konkrétan, természetes alagútba, hiszen ahogy látható ezen a felvételen, ugye a fáknak a lombkoronái ugye összeérnek a túraútvonal felett. Hát tök jó ez a környezet, hogy mit nem mondjak, ez valami baromi jól néz ki. Na, jányok és fiúk, és akkor haladunk itt a alagútba konkrétan. Hát, mert tényleg úgy néz ki, mint egy alagút a szó legszorosabb értelmében. És akkor haladunk is tovább ebben a sétával, itt Balatonfüred környékén, ezen a bizonyos Piros Sáv túraútvonalon. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen. És akkor egy kicsit most szerintem megint elhallgatok, és élvezzünk az erdőnek a csöndjét. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen.
Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, mi még mindig itt bóklászunk Balatonfüred környékén, ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon. Tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen. És akkor én már haladok is tovább ebből a sétával, itt Balatonfüred környékén, ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon, aminek a teljesen egyértelmű jelzését mindjárt meg is tudom nektek mutatni, hiszen föl van festve ennek a fának a törzsére, amit mindjárt megmutatok néktek, hogy még mindig a piros sáv túraútvonalon vagyok, lányok és fiúk, és ezt most pillanatokon belül meg is mutatom néktek, rögtön. Na, lányok és fiúk, akkor mi majd a továbbiakban arra felé fogunk haladni, mert konkrétan ez a piros sáv túraútvonal arra felé folytatódik, de ahogy mondottam, most megmutatom nektek ennek a teljesen egyértelmű jelzését. Hát íme, lányok és fiúk, itt van a piros sáv túraútvonalnak a teljesen egyértelmű jelzése. Mi a továbbiakban is ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon fogunk bóklászni, itt Balatonfüred környékén. Tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen. És akkor haladunk is tovább ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon, itt Balatonfüred környékén, és akkor mi a továbbiakban arra felé haladunk. Nos, lányok és fiúk, azt mindenkinek nagyon szívesen ajánlom én ezt a túraútvonalat, tehát bárki be tudja ezt járni könnyedén, hiszen egyáltalán nem mondanám technikásnak ezt a túraútvonalat, hát konkrétan egy laza sétával be lehet járni teljes egészében ezt a bizonyos piros sáv túraútvonalat. Igaz, a vége felé azért van egy kis meredek emelkedő benne, amikor mielőtt odaér a Noszlopi Gáspár kilátóhoz, de hát most ugye ezt a mai napon én nem fogok odáig elgyalogolni, de aki erre kíváncsi, nézze meg a zöld sáv túraútvonalas videóimat, amit pont egy héttel ezelőtt készítettem itt Balatonfüred környékén, és akkor ott látható, hogy bizony-bizony ott már a vége felé a piros sáv túraútvonalnak eléggé emelkedős, illetve egy kicsit meredek, ahogy a hegyre fölkapaszkodik a lovas turisták, gyerekek. És akkor mi még mindig itt vagyunk a piros sáv túraútvonalon, és a továbbiakban is ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon fogunk bóklászni. Tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen. És akkor mindjárt folytatom is tovább a sétámat, csak elengedem a lovasokat, mert itt bizony jön egy lovas csapat, lányok és fiúk, úgyhogy most őket egy kicsit elengedjük, úgyhogy most egy kicsit félre is álltunk. Hogy lányok és fiúk, mert további abban is ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon fogunk bóklászni, itt Balatonfüred környékén, tartsatok velem majd a további abban is, köszönöm szépen. Hello, sziasztok! Nem számít, figyelj, nem számít. Hát nem lesztek híresek, nyugi. Meg ugye csak hátulról filmezlek benneteket, hogy ne legyetek azonosíthatóak. Oké, köszönöm. Na, lányok és fiúk, akkor mi is haladunk tovább ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon itt Balatonfüred környékén. És akkor én már folytatom is tovább a sétámat itt Balatonfüred környékén ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon. Tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen. Hát itt egy lovas csapat itt elvonult mellettem, tök jó, tök rendesek voltak, tök aranyosak voltak a emberek, meg a lovak is. Úgyhogy lányok és fiúk, mi haladunk is tovább ebben a sétával itt Balatonfüred környékén. Na, lányok és fiúk, akkor haladunk is tovább, lányok és fiúk, ezzel a sétával. És azt már tényleg nem sok van vissza szerintem ebből a piros sáv túraútvonalból, ha jól emlékszem. Hamarosan ugye, ahogy mondottam ugye az előzőekben, még mielőtt a lovas csapatot elengedtem volna, ugye a mai napon nem fogom
Nem fogok elsétálni a Noszlopi Gáspár kilátóig, hiszen ugye a zöld sáv túraútvonalas videómban, illetve a sárga sáv túraútvonalas videómban is már megmutattam néktek, hogy hogy is néz ki a Noszlopi Gáspár kilátó, és ezen a mai napon tehát szinte biztos, hogy nem fogok odáig elsétálni, hát mert fölösleges tulajdonképpen, hiszen ahogy már mondottam az előzőjekben, ugye a zöld sáv túraútvonalas videómban, illetve a sárga sáv túraútvonalas videómban is már megmutattam néktek, hogy hogy is néz ki a Noszlopi Gáspár kilátó. És akkor mi haladunk is tovább ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon, itt Balatonfüred környékén. Tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen! És akkor mi folytassunk is tovább a mi kis sétánkat, itt Balatonfüred környékén, a piros sáv túraútvonalon, és nem sokára be fogunk csatlakozni a zöld sáv túraútvonalba, igen, jó hallottátok, abba a zöld sáv túraútvonalba fogunk nem sokára becsatlakozni, ahol ugye konkrétan pontosan egy héttel ezelőtt ugye bókláztam, és arról természetesen már van videó a csatornámon, nézzétek meg azokat a videókat is, köszönöm szépen, hiszen pillanatokon belül becsatlakozik a zöld sáv túraútvonal ebbe a bizonyos piros sáv túraútvonalba, ami mindjárt be is következik konkrétan, hiszen itt jön a becsatlakozási pont, lányok és fiúk, és akkor innentől kezdve valójából már a piros sáv túraútvonal egy nyomvonalon halad a zöld sáv túraútvonallal. Pont ez az, amiről beszéltem, hogy én erről már nem fogok fölmenni a Noszlopi Gáspár kilátóig. Pont ez véget. Na, jányok és fiúk, és akkor abból az irányból csatlakozik be a zöld sáv túraútvonal, tehát abba az irányba van a Balatonfüredi vasútállomás. Tehát a Balatonfüredi vasútállomás az teljesen egyértelműen arra felé van, abból az irányból csatlakozik be a zöld sáv túraútvonal, mi pedig most konkrétan abból az irányból jöttünk, arra felé van a Koloskavölgy, Balatonarács, illetve Balatonfüred is konkrétan arra felé van, és mi most konkrétan abból az irányból érkeztünk, tehát onnan jöttünk, de a továbbiakban nem arra felé fogunk haladni, hanem fordulok egy 180 fokot, és folytatom tovább a sétámat ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon, és itt csatlakozik be a zöld sáv túraútvonal, abba az irányba van a Balatonfüredi vasútállomás konkrétan, ugye pont ma van egy hete, hogy abból az irányból érkeztünk, és arra felé van a zöld sáv túraútvonal, és erre a zöld sáv túraútvonalról van is videó a csatornámon, nézzétek meg azokat a videókat is, köszönöm szépen, tehát onnan csatlakozik be a zöld sáv túraútvonal, és akkor mi haladunk is tovább ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon, méghozzá továbbiabban arra felé haladunk, és akkor mindjárt meg is mutatom nektek a teljesen egyértelmű jelzését a piros sáv túraútvonalnak, hiszen meg tudom nektek mutatni, mert itt van, fő van festve. Tehát mi majd a továbbiakban arra felé haladunk, és akkor itt látható a piros sáv túraútvonalnak a teljesen egyértelmű jelzése. Ugye a mai napon mi ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon bóklászunk, és ugye erről szólt ez a videó is, meg az ezelőtti videók is, mert erről a bizonyos piros sáv túraútvonalról szóltak. Nézzétek meg az ezt megelőző videókat is. De ugyanakkor már itt látható a zöld sáv túraútvonalnak is a teljesen egyértelmű jelzése, és ugye pont ez az, amiről az előbb beszéltem, hogy erről a zöld sáv túraútvonalról is természetesen már van videó a csatornámon, nézzétek meg azokat a videókat is, köszönöm szépen! És innentől kezdve a piros sáv túraútvonal egy nyomvonalon halad a zöld sáv túraútvonallal, és ezért is mondtam azt, hogy ezen a mai napon biztos, hogy nem fogok elsétálni a Noszlopi Gáspár kilátóig, hiszen pont ma van egy hete, hogy jártunk ottan, és arról is természetesen van videó a csatornámon, méghozzá a zöld túraútvonalas videó, amit ugye már megtekinthető a csatornámon,
megtalálhatóak a csatornámon azok a videók, úgyhogy nézzétek meg őket, köszönöm szépen. És akkor mi haladunk is tovább ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon, itt Balatonfüred környékén. Tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen. És akkor mi haladunk is tovább, lányok és fiúk, ezen a bizonyos piros sáv túraútvonalon. És lassacskán le is zárhatom én nyugodtan ezt a sétát, illetve ezt a videót is, hiszen innentől kezdve már a zöld sáv túraútvonallal egy nyomvonalon halad a piros sáv túraútvonal. Így hát lányok és fiúk, lassacskán le is zárom ezt a sétát, illetve ezt a videót is, és egyelőre meg fogom köszönni a figyelmeteket, hogy itt voltatok velem ebben az újabb sétálós videóban. Hát tartsatok velem majd legközelebb is, egy következő alkalommal, egy másik videóban, egy másik helyszínen, lányok és fiúk. Úgyhogy szerintem itt fogom lezárni az én kis sétámat, és a videót is konkrétan ezen a helyszínen fogom lezárni, és itt fogom megköszönni a figyelmeteket, hogy itt voltatok velem ebben az újabb sétálós videóban. És itt látható a piros sáv túraútvonalnak a teljesen egyértelmű jelzése. Ugye mi a mai napon konkrétan ezen a piros sáv túraútvonalon bókláztunk, lányok és fiúk, és ugyanakkor már itt látható a zöld sáv túraútvonalnak is a teljesen egyértelmű jelzése. Erről is van már videó a csatornámon, nézzétek meg azokat a videókat is, mint ahogy erről a zöld kereszt túraútvonalról is van már videó a csatornámon. Igaz, az egy sokkal a régebbi videó, de nézzétek meg azokat a videókat is, köszönöm szépen. És akkor, lányok és fiúk, a mai napon ezen a piros sáv túraútvonalon bókláztunk, ebben a videóban, meg az ezt megelőző videókban is. Hát lányok és fiúk, akkor én részemről már csak annyi maradt vissza, hogy egy kicsit még itt előrébb bóklásszak, és lezárjam ezt a videót, illetve ezt a sétát. De még mielőtt ez megtörténne, megmutatom nétek, hogy hogy is néz ki a közvetlen környezet. Hát íme, így néz ki a közvetlen környezet, lányok és fiúk. Arra felé van a Nostrikaland Park, tehát a Nostrikaland Park az teljesen egyértelműen arra felé van, és arra felé halad a zöld kereszt túraútvonal is, de ahogy mondottam, arról már van videó a csatornámon, nézzétek meg azokat a videókat is, köszönöm szépen. Mi most pedig konkrétan, azt is megmutatom, hogy melyik irányból érkeztünk, tehát abban az irányban van a Nostrikaland Park, és arra felé halad a zöld kereszt túraútvonal, de mi most megmutatom, hogy honnan érkeztünk. Mi konkrétan most abból az irányból érkeztünk, arra felé van a Koloska-völgy, Balatonarács, illetve Balatonfüred is teljesen egyértelműen arra felé van, tehát mi abból az irányból jöttünk. És szerintem ezt a sétát ezen a helyszínen fogom lezárni, és itt fogom megköszönni a figyelmeteket, hogy itt voltatok velem ebben az újabb sétálós videóban is. És egy kicsit itt még most elindulok itt erre előre felé, a Nosztopi Gáspár kilátó felé, és le is zárom ezt a sétát, illetve ezt a videót. Lányok és fiúk, köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, és hogy megnéztétek ezt a videót is. Ha tetszett a videó, díjazzátok egy lájkkal, ha nem tetszett, akkor nyomjatok rá nyugodtan egy dislike-ot, illetve írjátok meg a véleményeteket a komment szekcióban. És akkor lassacskán ténylegesen is lezárom én ezt a sétát, meg ezt a videót is, és tényleg egyelőre megköszönöm a figyelmeteket, hogy itt voltatok velem ebben az újabb sétálós videóban is. Tartsatok velem majd legközelebb is, egy következő alkalommal, egy következő helyszínen. És akkor lányok és fiúk, itt fogom lezárni végül is ezt a videót. A piros sáv túraútvonal arra felé halad a továbbiakban, méghozzá a zöld sáv túraútvonallal innentől kezdve már közösen halad, egészen a Nosztopi Gáspár kilátóig, de ahogy mondottam, a mai napon odáig nem sétálunk el, hiszen amikor megcsináltam a zöld sáv túraútvonalas videót, annak a végén megmutattam, hogy is néz ki a Nosztopi Gáspár kilátó, mint amikor megcsináltam a sárga sáv túraútvonalas videót is, ugyancsak itt Balatonfüred környékén, és annak is ugye a vége a Nosztopi Gáspár kilátónál van, ami konkrétan abba az irányba van.
de a mai napon mi nem sétálunk el odáig, így hát ezen a helyszínen fogom lezárni ezt a videót, és itt fogom megköszönni a figyelmeteket, hogy itt voltatok velem ebben az újabb sétálós videóban. De még mielőtt lezárom ezt a videót, megmutatom nektek, hogy is néz ki a közvetlen környezet. Hát íme, így néz ki a közvetlen környezet, lányok és fiúk. Hát konkrétan így néz ki a közvetlen környék, lányok és fiúk, íme, így néz ki. Mi ugye abból az irányból jöttünk, arra felé van a Nosztri Kalandpark, Balatonfüred, illetve a Koloska völgy is arra felé van. És akkor le is zárom ezt a videót, és meg is köszönöm a figyelmeteket, hogy itt voltatok velem ebben az újabb sétálós videóban is. És akkor részemről jöjjön hát a elköszönés. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ez egy újabb sétálós videó volt tőlem, Fricitől, ahogy már megszokhattátok. Ha tetszett a videó, díjazzátok egy lájkkal, ha nem tetszett, nyomjatok rá nyugodtan egy diszlájkot, illetve írjátok meg a véleményeteket a komment szekcióban. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, tartsatok velem majd egy következő videóban is, egy következő alkalommal, addig is legyetek jók, vigyázzatok magatokra és egymásra, és ebben a videóban és az ezt megelőző videókban azt láthattátok, hogy sétáltam egyet itt Balatonfüred környékén a piros sáv túraútvonalon. Tartsatok velem majd legközelebb is, addig is legyetek jók, vigyázzatok magatokra és egymásra. Zárom ezt a videót, zárom ezt a sétát, a viszontlátásra, a viszonthallásra. Üdvözlettel, Frici, Balatonfüred környékéről, a piros sáv túraútvonalról. Sziasztok!